Meg kell nézni elsőként, hogy mennyi kötőpélet áll a rendelkezésünkre a versenyre, mert sajnos végesek a készleteink. Hány napunk van még? Van ugye 3 versenynap. Meg még egy utazás megint. Meg 2 helyszín biztos. 2 helyszín még van. Látszólag sok ez a kaja, de... Ez a... Ezt a vámosok megnézték, hogy... Mit jelent ez? Inspektív. Hát ez megvizsgálva. Megvizsgálva. De valami kevesebb is van, szóval kivettek valami mintanyagot. Egészségükre. Jó, aroma. Az mindenképpen kell hozzá. Hát figyelj, igazából az a hétvégén most el fog fogyni. Morning. Good morning. Good morning. Everything is fine? Yes, you're ready. We're fishing 9:30 to 2:30. The match will be 9:30 to 2:30. Ausztrál túrám újabb helyszíne a Lake Hume víztározó, ahol rögtön egy horgászversenybe csöppentem bele. Ide úgy jutottam el horgászbarátaim segítségével, hogy újabb egy napig utaztunk, és 600 km-t kellett megtenni. Ezeket azért említem meg külön, mert számukra az, hogy megtesztek egy nap 6-7-800 km-t, az teljesen szokványos. Míg Magyarországon, hogyha valaki azt mondaná, hogy a következő horgászat helyszíne 600 km-re van, hát azért kétszer meggondolnám, hogy elmenjek oda vagy sem. Ez az ország, ugye, amely nem csak egy ország, hanem egy kontinens, óriási méretekkel bír. Ha megnézzük a keleti és a nyugati part közötti távolságot, az meghaladja a 4000 kilométert. Hát itt azért kicsit mások a méretek. Visszakanyarodva a horgászat aktuális helyszínére, talán feltűnhet, hogy mindenki vízben ül, és talán az is látványos, hogy nagyon sok fa áll ki a vízből, de nem csak az előttem lévő területen, hanem mögöttem is. Vendéglátóink elmondása szerint több mint 5 méter hiányzik jelenleg ebből a víztározóból. Ez azért következhetett be, mert itt több mint 2 éve nem esett értékelhető mennyiségű csapadék. Na most, hogyha ebbe belegondolunk, hogy otthon esetleg ilyen előfordulna, az kompletten kivégezné a mezőgazdaságot. Míg itt erre is föl vannak készülve, és a semmi közepén, tulajdonképpen a legsivatagosabb részeken is zöld oázisok és virágzó mezőgazdasági területek vannak. Az út során, miközben idefelé jöttünk, rengeteg olyan gyümölcsöst és farmot láttunk, ahol például ennek a folyónak a vizét is hasznosítják. A folyó, ugye korábban említettem, 2500 km hosszú. Vendéglátóink szerint több 10 000, a szám nem tévedés, azoknak a vízkivételi műveknek a száma, amelyek ellátják vízzel a mezőgazdaságot. És ami érdekes, hogy nem csak a közvetlen közelében található területeket látják el a folyóból, hanem akár 50-60, sőt 100 km is el tudják vezetni a folyónak a vizét. Itt az aszály és a sivatagos terület az tulajdonképpen megszokott dolog, sőt, ami meg voltam végképp döbbenve, hogy van olyan rész, ahol több mint 5 éve nem esett egy szem csapadék sem. Mégis virágzó mezőgazdasági területek vannak ott is. Nyugodtan mondhatom, hogy soha életemben nem horgáztam még ilyen szép természetes környezetben, versenykörülmények közepette. Ha hátra nézek, éppen egy pelikán figyel ránk, és ezek a vízben található fatörzsek hihetetlen vadregényessé teszik az egész területet. Ez a verseny 3 napból áll, a mai nap, péntek, az a felkészülési verseny. Tulajdonképpen az összes versenyző, aki a holnapi és a holnap utáni napon is itt fog horgászni, annak már kötelező jelleggel ma is meg kell mérettetnie magát. Ennek az a célja, hogy a pályát kicsit feletessék, illetve hát én is ebbe beszállva feletessem,
és remélhetőleg a hónap utáni napon még több halra lehet majd számítani. Most egyébként nagyon nehezen indul a verseny, alig telt el egy óra hossza, és ha körbenézek, hát talán 1 vagy 2 darab hal esett el mindösszesen a szektoromban. Nyilván, amikor leültünk, a trepniket letettük a vízbe, és a horgászatot megkezdtük, szerintem az összes hal elmenekült. Ezt jelezte egyébként a parttól 150-200 méterre, ott a fatörzsek között látható ugrásuk, majd talán lassan onnan merészkednek vissza az eredeti területre, és bízom abban, hogy előbb vagy utóbb egyre több halat tudunk megfogni. Ez a film ennek a 3 napnak a rövid történetét fogja összefoglalni. De most ez is egy milyen érdekes dolog már. Mit hallunk otthon? Ausztráliában nem horgásznak pontyra, üldözik, legyilkolják, kidobálják, nem engedik vissza, stb. És ezzel szemben mit tapasztaltam eddig? Ahol horgáztam, szívesen horgásznak pontyra, vissza lehetett engedni. Tehát most akkor mi ebből az igazság? Hát csak az, amit saját magam tapasztalok. Mindeközben itt ülök egy versenyen, egy féder versenyen, amely a FIPS szabályzat szerint kerül megrendezésre. Tehát hosszú előkés, nem metódféder verseny, és a kontinens legjobb féderhorgászaival horgászunk közösen pontyra. $21.500 g lett a vége, ahhoz képest, hogy az első 3 oroszláb jóformán nem fogtam semmit. Nem volt egy rossz horgászat kezdésnek, az első napra tökéletes. Ahhoz képest, hogy életemben először horgáztam itt, most láttam először ezt a vizet, hát meg kell mondjam, hogy hihetetlen nagy élmény volt. Fantasztikus halak élnek benne. Hát szerintem a magyar honfitársaink meg legyenek elégedve, hogyha a természetes vizeink ilyen szinten tele lennének pontyokkal. Ja, és vissza lehet engedni a pontyokat a verseny után. Hát elérkeztünk a nagy naphoz. Az International Feeder Fest 2020 nevű nemzetközi féderhorgász verseny első napja van. A sorsolás nem kedvezett túlságosan nekem. A tenapi kötelező edzésnap során, aki itt ült, az tulajdonképpen egyetlen egy értékelhető hal nélkül megúszta. Ez nem jelenti azt, hogy nem akasztott halat, sőt, kifejezetten sok halat akasztott, de egyetlen egyet sem tudott kivenni a saját bevallása szerint, mert az összeset az előtte található fába hagyta bent. Pontosabban a halak bemenekültek, és onnantól kezdve nem tudta azokat kivenni. Nincsenek túlságosan vérmes reményeim, most így ezeket az információkat feldolgozva, de nyilvánvalóan mindent meg fog tenni annak érdekében, hogy azért legalább néhány értékelhető halat a szákba tudjak tenni. Jól látszódik, hogy itt nem tudtam olyan távolságra betenni a trepnimet, mint a tegnapi nap folyamán. Ennek az oka rendkívül egyszerű, mert itt sokkal mélyebb a víz. A haltartó államnak a végét, ahogy leszúrtam, már ott combközépig ért a víz, és beljebb már nem is mertem lépni, mert lehet, hogy derékig vagy még tovább ért volna a víz, és ellepett volna. Viszont ez reményt adhat arra, hogy talán közelebb lehet csalni halakat, nem olyan távolságba kell horgászni, mint a tegnapi nap folyamán. Egyébként az egész horgászatnak pont olyan feelingje van, mint 1 évvel ezelőtt a Dél-Afrikai Köztársaságban, amikor a magyar nemzeti válogatott tagjaként világbajnoki címet nyertünk. Akkor is egy hasonló természetes környezetben, egy hatalmas nagy víztározón, vízben ülve horgáztunk. Még egy érdekes gondolat, azért jól látszik az, hogy itt Ausztráliában is, annak ellenére, hogy mi teljesen más gondolunk és teljesen más híreket hallunk, nagyon magas szinten van a pontyhorgászat, illetve a versenyszerű féderhorgászat, ami egyébként egyet jelent a pontyhorgászattal. Ugye ez a csapat, az ausztrál nemzeti válogatott idén a Franciaországban megrendezésre kerülő világbajnokságon is képviselheti magát.
Ennek a versenynek a rangját is jelző azt egyébként, hogy 4 országból érkeztek, Ausztráliából, Angliából, Dél-Afrikai Köztársaságból és Magyarországról. A tegnapi horgászat tapasztalatait kielemezve a mai napra eléggé leegyszerűsítettem azt az eredetanyag választékot, amelyet használni fogok. Ez tulajdonképpen nem más, mint 3-3,5 kg Champion Corn etetőanyag. Ugyanis nagyon érdekes, hogy azt gondolná az ember, hogy itt van ez a hatalmas nagy víztározó. Ennek a lakói talán még soha nem találkoztak horgásszal, soha nem voltak horgon. Akkor hogyan lehet őket leggyorsabban az etetésre, illetve a horog közelébe irányítani? Hát úgy, hogy rendkívül intenzív aromás etetanyagot kell használni. A tegnapi keverékem ilyen volt, és bizony, nyugodtan mondhatom, hogy versenykörülmények közepett és nagyon hangsúlyos, ez már nem működött. Akkor, amikor megüli a pályát sok-sok horgász, akkor valamiért az aroma nem oly módon működik, mint amikor az ember egyedül ül le egy ilyen vízterületen horgászni. Változást kizárólag az hozott, amikor a kosárba a Natur Champion Corn eredetőanyag került. De onnantól kezdve viszonylag rövid időn belül felépült a horgászat, és egyik pont érte a másikat. Így nem volt kérés, hogy a mai napra kizárólag ezt a keveréket választottam. Szerencsére van belőle még annyi, hogy a mai és a hónapi fordulóra elegendő legyen. A Champion Corn egy 100%-ban természetes összetevőket tartalmazó, brutál intenzív kukorica illatú és ízű finom szemcsés etetőanyag. Teljes egészében a fenéken marad, nincs benne szinte egyetlen felszálló szemcse sem, amely úgy fokozza az etetésre érkező halak étvágyát, hogy közben nem laknak jól vele. A kosárba csemege kukoricát töltöttem, ezt zártam le a két végén etetőanyaggal. Az alapos etetést kiakasztó zsinórgipsszel 35 méterre végeztem el. Mivel az etetőanyag gyors oldódású, pár másodperc várakozás után határozott rántással kiürítettem a kosarat, és már tekerhettem is azt ki. Öt kosárat dobtam ebbe a távolságba, majd ugyanezzel a bottal kezdtem meg a horgászatot, de lényegesen kisebb kosárral. A rengeteg fatörzs miatt könnyű volt támpontot találni, így a horgászat nagyon pontos volt. Még ilyen távol is a kapások olyan vehemensek voltak, hogy gyakorta majd elvitték a botot. A spiccen folyamatosan lehetett látni, ahogy a halak lögdösik a kosarat, eszegetik a neki bejutott finomságokat, még rá nem akadtak a horgon lévő kukoricára. Ha ez meg lesz, akkor a 9. hal úgy, hogy még a versenyből csak 38 perc telt el. Tehát ilyen kezdést, ilyen hihetetlen erős, dinamikus kezdést a legmerészebb álmaimban sem hittem volna. Ugye mindenre föl voltam készülve, beszaggatom minden cuccomat, nem lesz kapásom. Jó, mondjuk fontosak voltak azok az információk, amelyeket megkaptam, mert elővettem az erősebbik botot, vastagabbik zsinort, nagyobb horgot, és ami a csövön kifér. A megakasztása után egyből emelem, tépen fel a halat a fenékről, hogy még véletlenül se tudjon belemenni az előttem található akadókba. És ez eddig baromi jól működik. És nem is rossz halám ez sem. Ha ez szágba kerül. Gyere, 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 gyere! És ez is megvan. De szép vagy te is. Ó, Istenem! Fantasztikusan jó peca. Ha ez így marad, nem is tudom, mi lesz ennek a vége. A távolság, amit horgászom, az 35 méter. Ott a víz körülbelül olyan 5, maximum 6 méter lehet. Tehát lényegesen mélyebb, mint a tegnapi helyemen. És szinte hihetetlen, hogy az első perctől kezdve volt aktivitás, ahogy beetettem. Tehát nyilván ez az a sáv, amit eredendően jár a hal. Szívesen tartózkodik, ott biztonságban érzi magát, és ami fontos, táplálkozik is.
1 perc sem kellett ahhoz, hogy megakasztam az újabb halat, amely immár a 10. haszákba kerül. Hatalmas pelikánok köröztek folyamatosan felettünk, a sokkal látványa őket is a környékre vonzotta. Igyekeztem a legnagyobb szemű csemege kukoricákat kiválogatni, és ebből 1-2 szemet oldalról megtűzve tettem a horogra. Az etetőanyag szépen fogyott, miközben a szákba egyre több hal került. Szinte biztos, hogy már ekkor magasan vezettem a szektoromat. A felkészülés során említettem azt, hogy nagyon sok hasonlóságot mutat ez a pálya a Dél-Afrikai Köztársaságban megtapasztalt pályával, de nem csak hogy a pálya, hanem az éghajlat is nagyon hasonló, és nagyon-nagyon vigyázni kell az erőteljes UV-sugárzás miatt arra, hogy nehogy leégjek. Én egyébként is egy kicsit érzékenyebb bőrrel vagyok megáldva. Muszáj mindenképpen mechanikailag is védeni a testemet, tehát nem elég, hogy a legerősebb napfényvédő faktorú krémmel kentem be magamat. Még emellett felvettem, mint ahogy látható, maszkot és kesztyűt is, illetve a póló, ami rajtam van, a nadrág, sőt még az okni is, minden UV-álló. Ez garantálja, hogy nem ég meg a testem. És közben a meg elhúzta. Szóval aki ilyen helyre készül, annak mindenképpen védenie kell magát. Fantasztikus ez a nap. Talán az eddigi legnagyobb pontja, amit itt ezen a versenyen foghattam. Ez már veri a 3 kilót. Please go. 98 kilos, 900 grams. Nem érte a 100 kilót, de majdnem. Ezen a helyen, ahol tegnap egyetlen egy darab halat sem tudtak fogni, benullázott az ember, mert akadókat fogott. Én meg fogtam majdnem 100 kilót. Ez szinte biztos, hogy a szektor győzelmet meghozta. Elképesztő. Tipikus példa ennek egyébként, hogy soha ne add föl, soha ne hallgass másokra, és csináld azt, amit jónak látsz. De ez most bejött. 64 darab pontot tudtam fogni. Ez az idei első versenyem, és valószínűleg az első szektorgyőzelmem. Just put the tracks back in the empty right box. Elérkeztünk a verseny második napjához. Még most is elég akarom elhinni, hogy azon a tegnapi lehetetlennek tűnő helyen végül 98.900, azaz 1 kg 10 deka hiány 100 kg halat sikerült fognom, és ezzel toronymagosan megnyertem a szektoromat. Ez egy jobbnak ígérkező hely, ahova mai nap folyamán sorsoltam, de itt most már úgy látom, senki nem lehet biztos semmiben. Az a biztos, ami elmúlt, az a biztos, ami a szákba került. A stratégiám úgy épül föl, a tegnapi horgászat tanulságait figyelembe véve, hogy 35 méteren kezdek, és megpróbálok egy közelebbi 15 méteres távolságot is etetni, majd a későbbiek folyamán azt meghorgászni. 5-5 dobással indítom az alapos eretést, aztán várom a verseny kezdetét. A tegnapi nap folyamán kiélezett helyzetben brutálisan jól működött a Champion Corn etetőanyag. Hihetetlen, hogy amikor a pontyok az eretés közelébe értek, szinte egymással versenyezve próbálták meg a csalit fölvenni, illetve ami nagyon fontos, hogy megfelelő időben váltottam egy keményebb, erősebb felszerelésre, vastagabb zsinórra, nagyobb horogra, amellyel fel tudtam pörgetni a halfogás ütemét, és fel tudtam gyorsítani a fárasztást. A harmadik napra valami nagyon megváltozott a víztározón. A tegnapi helyek mára totálisan kiürültek. Bár ennyi felhőt se láttam még itt Ausztráliában, lehet, hogy az időjárás kavart be. Lehet, hogy a halakat az zavarta abban a mélységben, ahol én horgáztam. Órák teltek el úgy, hogy kapásért is imádkozni kellett. Ráadásul ez igaz volt a komplett alszektorra, arra a területre, ahova én is sorsoltam.
Aztán úgy döntöttem, rápróbálok a rövid távra, 15 méterre, amit menet közben folyamatosan gondoztam, etettem, mert a benti horgászat nem volt kifizetődő. Alig hittem a szememnek, amikor végre kapást láttam a spiccen, majd megint. Egyre jobban felpörgött a horgászat üteme, csak hát az volt a kérdés, hogy mindez nem-e túl késő. Lesz-e elég időm arra, hogy felvegyem a versenyt a többiekkel, akiktől jelentősen le voltam maradva. Hát a mai nappal nem vagyok 100%-ban megelégedve, sőt mondhatni egyáltalán nem, mert amit elterveztem, az baromira nem működött. Tehát a versenyhorgászt az már csak ilyen. A benti távolságon 35 méteren talán 3 darab halat tudtam fogni, és végül kint a 15 méteres távolságon tudtam azt az értékelhető mennyiség alatt összefogni, ami most a hálómban van. De az a baj, az is nagyon későn, csak az utolsó 1 órában állt ide elém, és akkor kezdtem el tudni őket ütemesen fogni. Hamarosan kiderül, hogy a kifogott összsúly mire lesz elég. Okay, for you, Gabor, we got 50 kilos, 450 grams, mate. Well done. Thank you. Ezzel a viszonylag gyengének érzett horgászat is azért csak összejött egy 50 kg. Ráadásul közben kiderült, hogy nem a szektor helyezések számítanak, hanem a kifogott összsúly. Tehát az a lényeg, hogy a 2 forduló alatt kifogja az össztömegre a legtöbbet, és az írja a versenyt. Most akkor jó számolom, nekem van olyan 150 kg halam, meglátjuk, mire lesz elég. In third place, yeah, with 139 kilos, 350 grams. In second place, yeah, like I say, with 149 kilo, 350 grams, picking up $300, yeah, Gabor. There you go. Thanks, mate. Thank you, Gabor. Thank you. And the winner for the weekend, over the 2 days, 173 kilos, 950 grams. Stuart Easton. Well done. Képzeljétek el, mi történt? Hát véget ért a verseny, és magam sem hittem volna, de sikerült ismét megnyernem a szektoromat. Nem éreztem belülről egyébként ezt, hogy az a fogott halsúly végül elegendő lesz a szektorgyőzelemhez, de hát a mérleg az nem hazudik. Nagyon szoros volt egyébként a verseny, mert 50 kg 40 dekát fogtam, de volt kereken 50 kilós, 49 kg, 55 dekás, tehát ilyen 1 kilón belül voltunk 3-4-en is, de ami a lényeg, ismét sikerült egy szektorgyőzelmet ezen a napon is behúzni. Hogyha szektoros értékelés lett volna, akkor a versenyt én nyerem, viszont ugye említettem a mérlegelés során, hogy a fogott halak összsúlya számított, ebben viszont a második legtöbb súllyal rendelkező horgász lehettem, és végül ezekkel a díjakat nyertem, és ez a fantasztikus ausztrál nemzetközi horgászversenyen végül a második helyet tudtam megszerezni. Hihetetlen boldog vagyok, hiszen életemben először látom ezt a vizet. Most horgáztam itt tulajdonképpen versenykörülmények közepette először, és az otthon is bevált, meg a világ többi táján használt eredményesen működő technikákat alkalmazva, lám ezt tudtam kihozni ebből a vízből. Aminek pedig még nagyon örülök, hogy a vendéglátom Stuart Easton, aki ezt az egész túrát leszervezte, ő nyerte meg a versenyt, úgyhogy tegnap fogott 60 kilót, ma pedig fogott 110-valahány kilót, tehát ilyen 170 kiló feletti összfogással lett ennek a versenynek a végső győztese. Ritkán esik szó arról, hogy mit nyerünk, hát most megmutatom nektek, hogy mi volt a nyereményem. Az első napi második legtöbb fogott súlyért járó díj, az egy $150, mondanám, hogy csekk, de nem csekk, hanem, ha jól látom, készpénz, igen. Egy $150 tartalmazó boríték, és az összetett második helyért pedig egy $300 boríték járt. Összesen $450 sikerült nyerni ezen a hétvégén. Itt érdekes módon kupát nem adnak, adtak még egy fédeldobozt, meg néhány sapkát, de az élmény, az emlék az örökre az enyém marad. Elsült végre a másik bot is. Azért úgy néz ki, hogy nincs itt mindenhol kolbászból kerítés. Vissza a másikat is, érzem.